Veszedelmes tendenciákat fedeztünk fel Isaac adatainak elemzése során. Csak az önök bolygóján több milliárd áldozatot követelt a háború. A rabszolgaság, a népirtás és az üldöztetés. A társadalmuk a nyerészkedésre, az individualizmusra, illetve a versengésre épül. A történelmükből azt a tanulságot szűrtük le, hogy ostobaság lenne szövetkezni ilyen kiszámíthatatlan, destruktív lényekkel. Tudom, nem patyolattiszta a múltunk, de ezek már réges-régi dolgok. Önöknél felvilágosult és zsarnoki korszakok váltogatják egymást. Biztos, hogy kitörtek az ördögi körből? Maga a szövetség rá a bizonyíték. Több mint 300 bolygó dolgozik együtt, ügyelve arra, hogy senki se erőltethesse rá az akaratát a másikra. Egyenrangú felek vagyunk. A kéloni követet is egyenrangú félként kezelték a hajón. Isaac-et? Persze. Elmondaná, hogy miért volt kitéve a legénység abúzusának? Minek? A jelentések szerint Isaac-et rendszeresen sértegették és megalázták. Egy alkalommal mesterséges testrészekkel csúfították el a fejburkolatát. Krumplifej uraság. Még arról is beszámolt? A saját szórakoztatásukra alázták meg. Nem, az jó, vicces volt, de senki sem akart rosszat a másiknak. Isaac éppen a humorról tanult. A kormányosunk segített neki a megértésben. Aztán Isaac levágta a kormányos lábát, úgyhogy mindenki követett el hibákat. Mercer kapitány, mindössze próbáljuk megérteni az elveiket. Fontos az elővigyázatosság. Beláthatatlan következményekkel járna a külvilág felé történő nyitás. Ez érthető is. Viszont remélem belátják, hogy ha bár vannak rendellenességeink, együtt erősebbek lennénk. Megfontoljuk az ajánlatát. Szerinted jól ment? Nem tudom. Én sem. A krumplifejes ügyről is tudtak. Ja, jól elástuk magunkat.